Annak az építésznek, aki a virtualitás, a hamis valóság tereit, annak anyagait használva építi meg, annak nincs mit mondanom. Csak azok számára van mondani valóm, akik a megfelelő, belső iskolázás során ráébredtek a valóságra. Milyen valóságról beszélek? Arról, hogy van emberi sors, melyet a személy magasabb énje irányít. Hogy ez az én a szülőföldhöz és a népszellemhez közvetlenül kapcsolódik. Család. A legfontosabb dolog az életemben. Makovec Imre. A mester. Családi ház. Otthon. A szépség és a család melege. Quadrum építésziroda. A szó legnehezebb értelmében munkahely. Munkahely. Ahol az emberek azért kötik össze az életüket, hogy amit fontosnak tartanak, azt együtt jobban meg tudják csinálni, mint külön-külön. Építészet. Hát nekem szinte az élet. Élet. Az egy olyan folyamat, amiben az ember megélheti azt, hogy valaminek a része. Antropozófia. Iránytű. Művészek alapjával. Szenvedély. Vidámság. Hűség. Vidámság és a extravagancia. Pozitív életszemlélet. Nagyon jó volt vele dolgozni. Ez a kifelé élés, tehát ez az extrovertáltság. De ugyanakkor érdekes, mert hogy közben ő nagyon szeret így filozófálgatni. A minőség, ami szigorként is fogalmazható. Számos díja van már, mégis egy neves építész, de mégis azt gondolom, hogy emberközeli és közvetlen. Nem lehet azt mondani, hogy makoveces, és azt sem lehet mondani, hogy nem az. Ugyanakkor pedig nyugodtan elfogadhatjuk ezt egy önálló dolognak. És szerintem ennél többet nem lehet elvárni egy építésztől, aki a Makovec körül nőtt fel. Ugyanolyan lelkesedéssel tudja a kerekbudit megtervezni, vagy a fokolyai homlokzatfelújítást két kis ablak odébb helyezésével, mint egy hatalmas társasházat, vagy egy óriási uszodát, vagy bármit. Nagyon-nagyon érzékeny a emberek felé. Nem csak építész alapjai vannak, hanem ilyen interdisziplinális segítsége van. Kompromisszumkészség, amikor a való élettel össze tudja egyeztetni a művészi koncepcióját. Van karaktere. És vallja, hiszi, és csinálja, hogy karakter nélkül az élet csorba. Schneidig, vékony, középhosszú hajú fiatalember. Nagyon csinosan volt mindig fölöltözve, ízlésesen egymáshoz színben passzoló ruhákba, és így nyargalt végig állandóan azon a széles folyosón, ami a főiskolán volt, és nekem ez volt az első képem. Akkor még talán nem is ismertem személy szerint, csak ez a kép maradt meg. Talán mi csoporttársak is voltunk, és hát olyan végső barátságot akkor kötöttünk, amikor ez a Hey TV féle pályázat rajzoló, antropozófiára járó csoporthoz csatlakozott ő is. Jani azért egy olyan erős személyiség, akit nehéz nem észrevenni. Tehát hamar vagy barátja lesz az ember, vagy ellenségem. Mindig szígyük, hogy rengeteget beszél, meg kiabál, meg mindenfélét csinál, zajong. De ugyanakkor, hogyha mondjuk több napig nincs, akkor mindenki elkezdik, hogy hol a Jani? Mi történt? Miért van ilyen csend? Úristen! Szóval hogy azért hiányoljuk, mert azért csak jókedvis jár ezzel, hogy ő ottan kajabál, meg mindenfélét mesél, meg kérdez, meg
él. Nagyon nehéz dolga volt mindenkinek, aki a Makovecz Imre tanítványa, követője, munkatársa volt, valaha is. Volt, akinek stílusbelileg igazából nem feküdt jól ez az úgynevezett organikus építészet, távozott, és ez a szoros kapcsolat teljesen megszűnt. Na most, akik maradtak, kellett valamit csinálni, ami nem olyan. Azok, akik nem tudtak igazából egy önálló dolgot csinálni, hát azok lehet mondani, hogy sikertelenek voltak. Úgyhogy rettentő nehéz helyzetben voltak a tanítványok. És a Jánosi szerintem azok közé tartozik, akik egy olyan középutat találtak meg, ami sok szempontból korrekt. Vagyis semmiképpen sem lehet azt mondani, hogy ő úgy volt Makovecz követő, hogy a formavilágot egyszerűen átvette és felhasználta, hanem kialakította saját egyéniségének megfelelően egy önálló stílust, lehet mondani. Neki beakadt a Molnár V. Jóskás népművészeti minták elemzéséből és struktúrájából tulajdonképpen egy dolog, ez a kör négyszegesítésének a kérdése. Két alapvető világjelnek az egybeolvasztása, ebből családi házat is csinált, vagy igazából társasházat csinált, de a Tiszaúgi nyaraló is erről szól. Tehát erről a forgóról, a svasztikáról, az ősi jelekről és ezeknek a leképzéséről és a térbeli kifejtéséről. És ebbe János zseniális. Mindig az volt az ember érzése, hogy még nincs teljesen itt ebbe a világban. Nem azért, mert nem ébredt föl, hanem mert olyan erősek azok a szálak, amelyek Bakonycsernyén keresztül ez az égi világhoz kötik, hogy nem engedik ide iszaposodni, leülni ezt az embert. A környéki szlovákokat hoztak ide. A nagyapám is ugye Jancsek, az nagyapai ág az tót származású. Az anyai, az Ackermann, az hát német, sváb, nem tudom én. Így települtek be a Jancsekok is valamikor az 1700-as években, annak megvan úgy végig a favágó leszármazott. Ez volt az én szülői házam, oda nézd mekkora, az régi ólak helyére az épült most oda belőle, látod? Viszont fölújították a kerítést, ez még düledező kerítés volt, amikor itt voltam, és az ólak helyén ott volt hátul nekünk a malacok, meg a baromfi udvar. Na gyertek, szerintem oda a teraszra le tudunk ülni. Ez az egész csak annyi, hogy egy kicsi prészház volt egy kisebb tetővel, és akkor én annyit csináltam, hogy ráraktam egy olyat, hogy lehessen aludni. Mindig is csak egy ilyen padlás volt itt.
Megmondom őszintén, én idén most vagyok először. Hát ez ennyi volt ez a kis présházhoz, lett egy sparhelt, azt örököltem, meg egy gáztűzhely, meg a kis demizsonok, mert ebbe hozunk vizet. Eszembe jutnak sorsszerűséggel kapcsolatban dolgok, pláne, hogy itt vagyunk most. Egyre fontosabbak lesznek az életemben azok a sorsszerű szituációk, amik meghatározzák az ember életét. Véletlenek? Igen, valószínű, hogy abban az értelemben, hogy most gondolkodunk általában a dolgokról, véletlenek. Azt gondolom, hogy a mélyebb rétegben ezek nem véletlenek. És látom a saját életemben is, hogy vannak ilyen sorsfordító dolgok, hogy itt ülhetünk egy úgymond örökölt, de már én is hozzátettem a saját építészeti részemet ehhez a pici présházhoz, amit az építészetben is nagyon szeretek, amikor van egy adottság, amihez igazodni kell. Ahogy Molnár Jóska mesteremnek tekintetem Molnár V. Jóskát is, a néplélek-rajzkutatót, hogyha lehet így fogalmazni, ő mindig azt mondta, hogy nem kitalálni akar valamit, ő megtalálni. És egyre inkább az építészetben én is úgy vagyok, hogy nem kitalálni akarok, hanem megtalálni. Ahogy gondolkodom magamról is, meg a világról is, egyre erőteljesebben érzem azt a mesterém által hangoztatott mondást, hogy először is ismerd meg önmagad. Aztán, ha megismerted önmagad, akkor tudsz igazán magyar lenni, és hogyha magyar vagy, akkor tudsz igazán, amikor ezt átélted és megértetted, akkor tudsz igazán világpolgár lenni. Ennek igazából a sorrendje a fontos. Mert ez a sorrendisége azt jelenti, hogy akkor tudod igazán átélni és élővé tenni azt a sorsot, ami adatik neked. És tényleg úgy van, hogy ez a sors, ami adatik, és hogyha ebbe jó értelemben belemész, akkor igenis az az én, amit valahol itt bujkál bennünk, mindig ide mutatunk, amikor erről gondolunk, de igazából, ha nagyon őszinték vagyunk, olyan valóságos fogalmunk nincs róla, de azt érzi az ember, hogy ez az én tényleg összekapcsolódik valami olyasmivel, akkor tud csak igazán én lenni, ami a szülőföld, ami a haza. A sors így hozta, hogy ide kerültem Rácalmásra, a feleségem nagyszülői házába, apósom szülői házába, aki nyaranként, amikor mi is itt vagyunk, itt ül, körülbelül most én ülök, és így reggelente elgondolkodom rajta, hogy milyen kerek élet is lehet az, amikor valaki ott nő föl, és ott ér be a szép korba, ugyanúgy nézi a Dunát, mint ahogy gyerekkorában itt szaladgált. Úgyhogy én ezt próbálom kiszívni ebből a házból, ebből a helyből, ebből a szellemből, és nagyon sokat segít az építészetben is. Akkor jött ki belőlem igazából, vagy tudott kijönni, vagy megérni az építész, hogy visszaálmodtam egy olyan homlokzatot, az utcai homlokzatra, amilyen lehetett. Visszaállítottam az utcai tornácos boltívet, visszaálmodtam vakolatdíszeket, ami valaha minták vannak a környéken, valaha lehetett a házon, és az apósom azt mondta, hogy nem is gondoltam volna, hogy az én szülői házam ilyen szép. Mindezt megkönnyezve. És nem történt tényleg. Egy kis vakolatdísz, egy kis kerámia került vissza, és egy picit az arányai helyre lettek állítva a háznak. Ez modern építészet? Abszolút.
Az idő azért, mert hogy az idő, ahogy belekezül az idő dimenziója, csak nem úgy, ahogy ezt Smith van der Rohe és a Bauhausisták egy idő után képzelték, hanem ennek a teljességében ez a negyedik dimenzió belekerül az idő az építészetbe, a valós idő. Ahogy Makovecz fogalmazott, a pont az nem egy térbeli pont és egy hely tud lenni az ő építészetébe, hanem a pont az egy időpont is. És amikor ezt megérted ennek a lényegét, hogy ez micsoda, nagyon nehezen esett le nekem a tantusz, akkor megérted, hogy ez az idő, az benne van az a múlt, ami itt zajlott le a falak között. Az a fajta gondolkodás, az a fajta hozzáállás, és az a fajta díszítő hajlam, mert az nem díszítés volt, a szépség szerves része volt annak az adott életnek, ami itt zajlott a falak között, a disznóvágástól elkezdve a földművelésig és az épület alakításáig. Amikor ezt a modern, felgyorsult világunkban, meg az oktatásunkban, ami teljesen másra helyezi a hangsúlyt, ami abszolút egy materiális és fizikális oktatás, ahol megtanítják, hogy van egy épületben WC, van fürdőszoba, van szoba, van konyha és funkciók vannak, és hogy a WC-nek a minimális mérete az 80x130, a fürdőszobái mekkora, és ezt így beléd verik, és amikor beköltözöd egy ilyen házba, amelyben nincsenek ilyen adott funkciók. Az élet hozta úgy, hogy ez egy szobakonyhás ház volt, amiben később hozzátoldottak egy kis kamrát. És ahogy felnőtt itt is 3 gyermek, és az itteni nagymama, a feleségem nagymamája, gondolom rágta a nagypapa fülét, hogy nem férünk már el, megtoldják egy verandával. És amikor bejön a modern kor, és kicsit máshogy kezdünk élni, akkor nem az történik, hogy még hozzátoldunk sufnit, meg nem tudom micsoda, és akkor egy fürdőszobát, hanem érdekes módon átalakul a konyha, a volt kamra, ami aztán később konyhával alakul, mert egy kamra hozzá lehetett toldva, akkor bekerül egy fürdőkád a konyhába. És amit építészként megtanítottak nekünk, hogy ezek így vannak, és amikor itt laksz és élsz, hogy ez milyen remekül tud működni. Na ezt így, amikor megéli az ember építészként, máshogy kezd el gondolkodni az építészetről. Más szempontok lesznek fontosak. És ha még abban a szerencsés helyzetben is van, hogy egész fiatalon, mondjuk én konkrétan a Makovecz után Ekler Dezső mellett dolgozhattam, és amikor az ottani polgármester Bagyi József megkereste a Makonát, hogy ő szeretne Aszóddal a rendszerváltás után valamit kezdeni, és a Makovecz leküldi Ekler Dezső pedig engem, és a Varga Csabi barátomat, akivel együtt jártunk főiskola, fiatal tanoncokat visz magával, és csinálunk gyakorlatilag egy főutca rehabilitációt, akkor nem jut eszembe, amikor azon én ott végigmegyek, hogy ide most valami modern portált kéne csinálni, mert látom a 60-as években berakott alumínium portálokat, hogy rohadtak le. Hogy tették tönkre azt a kultúrát, ami ott Aszódon volt, avval a zsidó kereskedő főutcával, az angyalkafejes díszekkel és a régi spalettás portálokkal, és megnézem a régi képeslapokat, hogy nézett ki, akkor nem nosztalgiázok, amikor van szerencsém és belekerülhetek egy ilyen szituációba, hanem pontosan érzem és értem, hogy tenték tönkre azt a kultúrát. Akkor nem makoveckők, meg ideológiaként, meg felvett dologként érzékeltem a dolgokat 20-valahány évesen, hanem a valóságába, a realitásba. Hogy ez itt van, hogy ez megvalósult. Akkor logikus, hogy egyenként visszaállítottuk azokat a portálokat, igyekeztünk olyan rajzokat csinálni, mert már jó mesterink lévén és az életből merítve láttuk, hogy ezzel egy történelmi tudat is épülhet vissza. Akkor modern építészet? Mi a modern építészet? Nem ilyenekről gondolkodik, vagy nem így gondolkodik ilyenekről az ember. Nekem, megvallom őszintén, hogy aszódi létemre nem voltak olyan koherens gondolataim, mint neki. Megfontolt, tartalmas gondolatai voltak a Jánosnak. Kíváncsi voltam arra, hogy ő azt, amit kigondolt és elmond, azt vajon hogy fogja tudni megcsinálni. Hát nagyon nagy szerencsénk volt a Jánossal, mert meg tudta csinálni. Dolgos volt, és tudott magának olyan embereket találni itt az aszódi építészek, meg műszaki emberek között, akikkel egy jó csapatot csináltak. Vannak itt olyan épületei, amiket magánembereknek tervezett,
és azon mindegyiken rajta van a kezenyoma. Tehát vannak olyan Jánosi-Jánosos motívumai az épületeknek, ami egyből megmutatja, hogy ki volt a tervező, de a János az utolsó részletekig hajlandó volt foglalkozni az épülettel, szerintem sokszor többet is, mint érdemes lett volna, de én azt láttam, hogy ő akkor nyugodt, ha az építtetővel egy hangon beszélnek. A legmarkánsabb építészi ötlete volt, hogy a főutcának azt a hangulatát tartsuk meg, ami a múlt században, még a második háború előtt jellemző volt. Olyan alaposan megtervezték, dolgoztak vele, hogy nekem a szívem megcsavarodott, amikor láttam, hogy ezek a fiúk hogy dolgoznak, és tehát életem egyik legnagyobb öröme volt, amikor ez úgy nagyjából elkészült, és lehetett látni, hogy akármilyen furának hangzott a János ötlete annak idején a főutca újra alakításáról, hogy mégiscsak sikerült. Úgyhogy én ezt a Jánosnak soha nem tudom eléggé megköszönni, hogy ez így kialakult. Nem kitalálni, hanem megtalálni szeretnék építészetet. Sőt, itt Rácalmáson átéreztem azt, hogy már nem is igazából nem is szeretnék tervezni. Inkább moderátor szeretnék lenni, segítő. Amikor főépítész voltam, gyógyító építészetnek fogalmaztam meg, hogy azt a fajta folytonosságot, ami egy ilyen faluba benne van, azt valahogy úgy kell tudni folytatni, hogy nem ilyen direktbe. Amikor építészként én direkt már pedig, vagy főépítészként sokszor átéltem, hogy még a korai időszakban, hogy én direkt akartam nagyon megmondani, hogy ide csak ez lesz. Akarhattam én, hogyha az emberek nem akarják. Föltettem a spalettát ide, erre a házra. És amikor átjött a szomszéd, meg a másik szomszéd, és nyaranta fröccsözgettünk, és látta, hogy milyen jó hűvös van a szobába, és nem klímát kell betenni. És kiderült, hogy a harmadik, meg a negyedik szomszédom is föltette a spalettát. Nem is szóltam. És amikor esténként megyünk a Dunakörre és sétálgatunk, és már a 8. házon látom, hogy föltettek spalettát, ez a legjobb tervezés. Ez egyik legjobb tervezés. Nem mindig sikerül így. Az utóbbi időben olvasgatom egy holland antropozófus építész életciklusai írásait, amelyekben tömören, röviden leírja a 7 éves életciklusokhoz, hogy adott korban mi az ember feladata, mit él át, és mit kéne tennie azért, hogy kerekebb legyen az élete. És amikor én 50 éves lettem, nem mondom, hogy megviselt ez a kor, de bizonyos dolgokon elgondolkodtatott. Bernard Ligehord azt írja erre az időszakra, ez az 50-től 56 éves időszakra, hogy ez az az időszak, amikor az embernek többször meg kell halnia, és többször újjá kell születnie. És még ír bizonyos dolgokat, és a végén azt írja, és hogyha valaki elmulasztja ebbe az időszakba az újjászületést, azokból lesznek a begyöpösödött öreg emberek. Ez olyan nagy hatással volt rám, hogy ezt úgy komolyan foglalkoztattam, és ebbe az időszakba jött Szokolya. Gyakorlatilag mondhatnám, hogy az ismeretlenből egy polgármesterasszony fölhívott telefonon, hogy ő látta a munkáimat, látta bizonyos dolgokat, és ő neki főépítészre van szüksége, és hogy kimennék el, és hogy erről beszélnénk. Kimentem, és gyakorlatilag most már, nem is tudom pontosan, 6-7 éve tartó főépítészi folyamat kezdődött akkor. Az egyik képviselőtársammal nézegettük a János terveit. Gyönyörű rajz volt, gyönyörű tervvel. És sóvárogtunk, azt kell, hogy mondjam, hogy tényleg, tehát időnként így fölmentünk a weboldalak, és néztük János családi házait, különböző épületeit, amit tervezett, és mindig így, úristen, de jó lenne. Én megpróbálom, felhívom. Ha mi veszteni valónk van, nem ismer, legfeljebb azt mondja, hogy nem, én megmondom akkor is, hogy köszönöm, de próbáljuk meg. Ugye én minden esetben kikötöm, de itt meg még igény is volt, hogy én főépítésséget csak úgy vállalok, hogy tervezek az adott településre. Abból a makoveci gondolkodásból is, hogy én öregebb építészeknek mondom, hogy ne így, meg ne úgy, meg így csináld, meg így rajzold, meg így kéne, mindegy hivatalnok, mutasd meg, barátom.
Mutasd meg, hogy te mit gondolsz, mutasd meg, hogy te hogy gondolod. Egy önkormányzat, ha ebbe partner, egy polgármester, egy partner, ha egy testület ebbe partner, akkor mi megmutatjuk. Na és amikor így elkezdődött, ez ezzel az időszakommal esett össze. És amit addig főépítészként gondoltam, azt gondolom, hogy tisztességesen csináltam meg akkor is, de most valahogy új erőre kapott ez a dolog. És egy olyan partner, egy női polgármester, amikor egy női polgármesterrel még nem dolgoztam előtte. Miért fontos ez? Egy férfi fő polgármesterrel néha küzdeni kellett, mert racionálisabb agyuk van, hogy ne szedjük le, mert azért az, tudom, hogy kevés pénz van, de inkább ezt hagyjuk el, vagy ezt. Itt fordítva van. Hát én mondom néha, amikor már nincs pénz, meg látom, hogy a közbeszerzésen annyiért nem fogják, akkor figyelj, Csilla, hagyjuk el ezt. Nem, azt nem hagyjuk el. És addig küzd, addig megy, amíg pénzt nem szerez hozzá, nem intézi el. Az utolsó ilyen nagyobb munkánk, a Szokolyai óvoda bölcsöde 8 pályázatból rakta össze. Jánosban azt szeretem, hogy nincsenek sztáralőrjei. Tehát, hogy ő egy teljesen hétköznapi emberként jár el itt Szokolyán, nagyon közvetlen. Én úgy gondolom, hogy meg tudja találni a hangot a lakókkal is, itt velünk is. Mi azért szerettük volna nagyon őt ide, mert a munkásságait szerettük volna látni itt Szokolyán, és azt gondolom, hogy itt elég jó irányba vagyunk, nagyon sok középületünk, szinte majdnem mondhatom, hogy az összes középületünkön már az ő kezenyoma látható, és könnyű vele a munka. Hasonlóképpen vélekedünk, gondolkodunk, hasonló az ízlésünk. Így általában, amit ő képvisel, amit az ő irodája képvisel, az nekünk szimpatikus, és azt gondolom, hogy ez egy jó irány, mikor emberek jönnek, mennek, olyanok is, akik nem Szokolyán, tehát nem itt élnek, és azt mondják, hogy annyira odaillő lett. És a Jánosnál nagyon, amikor az óvodát csináltuk is, ott is arra törekedtünk, hogy odaillő legyen. És ez a munka olyan új lendületet adott, hogy ezt lehet így is. Az az örömérzet, hogy te ezen tudsz javítani. És ebben partnerek az emberek. A főépítész nem azért van, hogy tiltson, hanem azért, hogy segítsen. Hozzám lehet fordulni, hogy Jánosi úr, föl szeretnénk újítani a házat, akkor segítek neki. Adott esetben rajzokat rajzolok, hogy szerintem hogy lenne jobb az ő háza. Van, amikor jó értelme vett hivatalt játszunk, van adott esetben, hogy tiltunk. A tiltás nem azt jelenti, hogy nem szabad, hanem azt nem szabad, de ezt lehet. Ebből vannak konfliktusok is. Ezt egy testület fölvállalja. Egy polgármester fölvállalja adott esetben a saját településén, ahol őt most már 5 évente választják. Azért ez nem mindegy. És ebből az jön ki, legalábbis úgy érzem, mert például, hadd dicsekedjek hány éve, volt 2-3 éve, engem a település díszpolgárrá választott. Úgy, hogy közben lehet, hogy annak a képviselőnek, vagy annak az embernek azt mondtam, hogy ne, azt ne. Működik ez, csak bátran hagyni kell. És ezekben a történetekre, amikről most beszéltem, főépítésség, sorsfordító dolgok, és az élet, ha az ember belemegy az életbe, és életszerűen próbál adott szituációkra, logikusan jönnek emberek. Emberek, akikkel összetalálkozol, akik lehet, hogy kicsit hasonló gondolkodásúak, mint te, de lehet, hogy adott esetben nem is tudják, mert a mesteremtől megtanultam, ők a megrendelők, és a mesteremtől megtanultam, hogy a megrendelőnek nem olyan házat kell tervezni, amilyet szeretne, hanem amilyet szeretnie kellene. Mert ebben a szeretnie kellenében benne van az, hogy nem magamnak tervezek, hanem meg kell ismernem őt, és meg kell tudnom, hogy miért kéne szeretnie, ha normális világ lett volna az elmúlt nem tudom hány év. Ben a János egyszer csak beállított az irodámba, leültünk, beszélgettünk.
Aztán már a többedik alkalommal, amikor kialakult bizonyos nexus közöttünk, akkor már gumicsizmát húztunk, elmentünk a mélyárok partjára, végigdagonyáztuk a buzótot, elmondtam a fantazmagóriáimat a Jánosnak, hogy itt a 2 utcás faluból kéne valami maikor igényeinek megfelelő településközponttal rendelkező községet csinálni, hogy egy ilyen egységes koncepcióba illeszkedjen. Hát ehhez kellett az ő művészsége. Településnek a költségvetését figyelembe véve szükség volt a kompromisszumkészségére, de benne ez megvolt. És ezt láttam nem csak a szadai munkáin, hanem máshol is, például a Gödöllői uszoda kapcsán, hiszen az első vázlatoktól kezdve végigkövettem az uszoda születését, és láttam, hogy honnan indult, és hová érkezett. De azt hiszem, hogy aki így most ránéz például a Gödöllői uszodára, nem mondja azt, hogy ez nem egy minőségi épület. Amikor János a kalapjába fölbukkant, azt úgy a faluban nem nagyon értették. Hát ő egy jelenség volt. És ugye ő volt a kalapos ember, ő volt a bohém, a művész. A képviselőim az önkormányzatban hát néha megrémültek. Úristen, hogy ez mibe fog kerülni? Mert ugye a János majd mindenféle olyanokat rátesz, és valahányszor ez fölmerült, akár mondjuk a községi piac esetében, aminek nagyon sok ellenzője volt. Mindig elhozta a költségvetését, és bemutatta, hogy ez nem lesz drágább, mint, és akkor mindig mondott párhuzamosan olyan más stílusban készült épületeket, akár még a funkciója is megegyezett ezzel, amik többe kerültek, mint amit ő tervezett költségként. Minőségnek ára van. De nem igaz az, hogy mondjuk az organikus építészeti minőség az ornamentikájával, a zöld betelepítésével, a különleges formájával több lenne, többe kerülne, mint egy szintén minőségi, de más stílusban készült épület. Az üzemeltetése sem drágább egyébként, attól függ, hogy ki üzemelteti. Néhány nagyszerű közös munkánk is volt, ebből az utolsó az a köznevelési infrastruktúra fejlesztési program, ahol ő a tanúszodáknak a alaptervét tervezte, és ebből hát már meg nem tudom számolni, hogy mennyi, nagyon sok, tehát több tucat épült meg, és ennek az egész feldolgozásába, a darálásába szinte együtt dolgoztunk, de együtt dolgoztunk a Vörösiszabba is, ahol Jánosi volt a MEO, a minőség ellenőr, és ugye ott is egy nagyon sűrű menetbe kellett dolgozni, tehát mikor lebeszéltük a károsulttal, hogy akkor ezt a házat fogja kapni, akkor azt én elküldtem Debecserből e-mailen, és azt hiszem 2 napunk volt rá, vagy 3 napunk, hogy megcsináljuk a terveket. A minőségi ellenőrzés az Jánosi volt, úgyhogy a végén azt hiszem, hogy 100 000 forintot ajánlott fel annak, aki hibátlan tervet csinált, megmaradt a pénze. Mert minden stimmel már, de az északjelet nem fordította meg a megfelelő irányba, és kiszúrta ezeket a dolgokat. Nagyon nagy élvezettel csinálta tulajdonképpen ezt a dolgot, és kellő vidámsággal. Tehát valahol ez a fajta vidám csibészség, ez jellemzi az építészetet is. Az ő építészete egy ilyen barokk organika. Tehát nagyon szereti a díszítést, a mozgalmasságot, és ezekből egy ilyen nagyon szerethető és nagyon egyedi íz jön ki. A részletekkel való bánásmód, az ez iránti érdeklődés, a variety elv, tehát hogy az egészben ott a rész, és a részben ott az egésznek a tudása és gyakorlása. Ez az, ami tényleg csodálatra méltó. Ő is abból indul ki, amit mesterünktől tanultunk. A hely. Tehát a géniusz loci. Ebbe hiszünk, hogy annak az épületnek olyannak kell lennie, amit oda teremtett a Jóisten. Nem ő teremtette, mi csináljuk, mi csak kis inasai vagyunk
a teremtőnek, akik belebarkácsolunk itt a műhelyébe. De hát ez a dolgunk, folytatni ezt a fajta teremtést, és Jánosé folytatja. A léptékében, a gondolkodásban, a gesztusban nem száll el. Olyannak az épületei, amelyek egyik oldalról tényleg azt lehet mondani, hogy mindig is ott voltak. Tehát, hogyha bizonyos értelemben lehántolod róla azt, ami speciálisan jánosi, akkor is annak ott a helye, az úgy néz ki. És van benne a speciálisan jánosi, ez pedig egyfajta játékosság. És ez egy megfontolandó aspektus, a játékosság maga. Mert ebben a világban, amiben mindenki melózik, meg a munka az új szentség, ebben a játékosság az egy ilyen szabadidős tevékenység, meg az egy olyan gyermeki, meg egyéb ilyesmi dolog. Holott a játékosság az, ami igazán szabaddá teszi ezt a világot, és ez a művészetnek a táptalaja. Az a fajta játékosság, amit, ha már idéztem Wrightot a részben, az egészben a rész építészeti kifejtésben, valahol talán a testamentumban írja, hogy a részletképzések tekintetében pedig egyfajta romantikus alapelvnek kell érvényesülni. Itt nem stílusról beszél a mester, hanem abba az alapelvben, amiben a romantika működött, hogy ezt lehet így is, csináltok belőle ezt is, azt is, egy gondolatot számtalan módon kifejthetek, az még mindig ugyanaz a gondolat. A Jánosi ebben nagymester, hogy ezeket ki tudja és ki is fejti, és kellően játékos, kellően jó érzékű ahhoz, hogy hol legyenek a fókuszpontok, meddig kell ebbe elmenni, hol kell visszafogni magamat. Ez az, amit meg kell tőle tanulni. Építészetnek az életre kell szólnia. És akkor ez oda-vissza is az életben történő dolgok hogy hatnak vissza az építészetre. És ahogy indultam én a Bakonyból, és mindig a víz mellé vágytam, és akkor most, hogy víz mellett is vagyok, most konkrétan itt is, de amúgy is a Duna mellett, akkor hiányoznak a hegyek. Valahogy így jött be az életembe újra Bakoncsernye és a főépítésség, és a legújabb az éppen egy új egészségház és egy új főtér. És ez egy nagy dolog az én életemben, mert a szülőfalumban gyakorlatilag az első új, önálló, megvalósuló épület lesz, úgyhogy nagy izgalommal tekintek eléje. Jó értelembe véve, hogy fogadják az emberek, vagy hogy mi lesz, egy jó kaland. Meg az építés általában is mindig egy jó kaland. Ülök a présház fedett teraszán, és hátam a kemence falának támasztom. A kert végében folyik a Duna. A szűnni nem akaró hőség szinte patakká apasztotta, kavicsos szigetekként látható vált a meder, a szájos az idő. Képek vannak előttem. Az emlékek képek formájában úsznak elém. A Madás tér boltíves háza, amely egy karácsonyi köszöntőlapon jelenik meg az aszfalt árnyék saffozásában, angyalszárny rajzolódik ki. Jánosi Jánosnak, az ábrázoló fenoménnak, épp megbuktam ábrázológeometriából, boldog karácsonyt, a jövő évre ébredést kíván Makovec Imre. A délutáni melegben méhek zümögése hallatszik, a levegő áll, a présház hűvösében fröccsöt iszom. A méhek valahogy mindig tudják, hogy hova kell szállniuk. Megtalálják az utat. Keskeny lépcső vezet az emeletre, ott is délután van, 30 fiatal építész dolgozik, advent van. Csendben nyílik Imre irodájának ajtaja, kiteszi a magnót, és hirtelen csángó gyermekek kezdenek fejhangon üvöltve énekelni. Örvendezzünk, Betlehembe menjünk, s ajándékokkal. Az ének közben mindenki kezében megáll a ceruza. Imre ül a magnónál, mi csak nézünk. Az ének közben angyalok szállnak be,
A végére mindenki tudja, hogy mi van. Mesél karácsonyokról, régi időkről, megtanuljuk az éneket sorról sorra, a rossz magnóból próbáljuk megfejteni a csángó szöveg akcentusán keresztül a talán több ezer éves szöveg értelmét. Azóta minden évben van karácsony a Makonában. A bejárat macskaköves hűvösében Imre az irodája ajtajából kérdezi, na hogy áll az idén a karácsonyi betlehemes? Hát, talán idén már nem is kéne. Mintha már nem érdekelné annyira a társaságot. Tavaly már nem is volt mindenki. Na olyan nincs, hogy itt ne legyen betlehemes játék. Ha ketten leszünk ott, akkor is. Remélem megértetted. Azt hiszem, megértettem. Talán fel is ébredtem. A kert végében folyik a Duna, mindig másmilyen, hol más a színe, hol máshogy verődik vissza rajta a fény, hol valamit hoz a hátán, és én csak ülök a préshát fedett teraszán, és nézem a vizet. Mégis mindig ugyanaz a víz, ha kisebb is, ha árad is, a Duna. Most aszály van. Elég nagy aszály, szomjúhozik minden és mindenki, a levegő áll, talán vihar előtti csend. A folyó nagyon kicsi, de régóta nézem már, és tudom, hogy nem apad ki. Jönnek, érzem az őszi esők, melyek újra folyammá duzzasztják a vizet, s hol viharosabban, hol nyugodtabban szétterülve folyik majd a maga útján. Ülök a présház fedett teraszán, hátam a kemence oldalának támasztom, s képek vannak előttem, konkrétan, a kerttel és a Dunával. És emlékképek, melyek tudom, a jövő emlékképei is.